utána van még egy, és akkor meg megint egy kis rész. És a külső résznek milyen dolga van? Földön. Ahhoz. Mert a dugón is két izé van, a dugónak a kijövetében is 2 van. Igen. Igen. Jó, és a 2-nek nem szabad összeérni, igaz? Oké, köszönöm szépen. De itt van. Jó van, Laci bácsi, megoldjuk mindjárt. Jó, jó. Oké, Laci bácsi. Köszönöm szépen. Ja, majd húz ki megint. Nem jól mondtad.